ahogyan tegnap ígértem, mai alanyunk ez a Tomica Suzuki, amit tegnap sikeresen át is vettem a postán. Hónap várakozás után körülbelül megérkezett. Köszönet érte a bucsai kollégának. Igazándiból, mint látjátok így, doboz tekintetében ugyanaz a széria, mint az elődje. Ha jól tudom, regulár wheels. Ez a legjobb benne az alján. Ezek a szép japán betűk. Ebből kiolvashatjuk azt is, hogy na, majd egyszerűen megtanulok japánul, elmondom. Most inkább kukkatsuk be a dobozba. Tehát megszokott módon egyszerű kis nylon zacskóban pihenget a dobozon belül. Mondjuk még mindig jobb megoldás szerintem, mint a... ez most nem kell. Mindig jobb megoldás, mint ezek a blisteres vacakok. Matchbox Hot Wheels-re gondolok itt, ugye? Legalább nem verődik le a festés. Ki lehet venni. Nincs zsákba macska, hogy az egyik oldalon mondjuk nincs is festés, vagy kerék. Úgyhogy ez már egy pozitívum. Hát meg az autó hasonlóképpen jól sikerült, mint a 2006-os Swift. Hát majd az elején is van szembetűnő különbség. Nem csillogós krómfestékkel festették a lámpáit. Nincs kimázolva a hűtőmaszk ezüstre. Ez mondjuk annyiban talán hiba is, vagy hát negatívum, hogy így a kötvényszorokra se jutott egy kis pamacsolás erejéig némi ezüst. De ettől függetlenül jól néz ki, és ez elviselhető. Úgyhogy nem olyan rossz. Hátulra is megkaptuk a lámpafestést, ami azért elég jó, mert ugye az előbb említett Matchboxéknál nem szokás egy bordó, piros és ezen árnyalatokkal ellátott autókon a hátsó lámpafestés. Úgyhogy ezért külön köszönet a japcsiknak, a vietnámi japcsiknak, ugye, mert ott készült. És a Suzuki embléma, típus felirat, teljesen okés. És itt a fehérrel ellentétben már gépileg festett ez a kis pecek, ami összetartja az autót, és imitálja a rendszámtartót. Mondjuk elég keskeny, de hát annyi baj legyen. Itt megállnék egy pillanatra, és nem tudom, hogy behallatszik-e, de a szomszéd ráizgult a Hiltiére, és elhatározta, hogy sajtházat csinál, pont akkor, amikor a felvételt szeretném, vagyis készítem, de ez nem hátráltat semmiben. Úgyhogy ez az aláfestő hang. Na, se baj. Hát térjünk vissza egy kicsit a kocsira. Hát beltér tekintetében egy fekete, egyszínű, valószínű, valamelyest normális beltere lehet. Azért valószínű, mert ugye az ablakát egy kicsit felfüstölték, és nem nagyon látni be. Meg hát elég kicsi is. A kémlelő nyílás. Azt látjuk, hogy jobbkormányos, van benne ülés, és gondolom padló. Úgyhogy az jó. A színe
azt szerintem nagyon jó. Nemrégiben ugye, amikor a Majoret Golfomat posztoltam, akkor említettem, hogy ez ilyen jó hangulatot teremt bennem, ez a festés, ez a szín, ez az enyhén metálos bordó. Ez mondjuk egy kicsit sötétebb árnyalat, olyan sötét cseresznye inkább, vagy megy bordó, konyakos megy bordó. Na, itt most aztán mindenféle hangok vannak. Mindegy, első videónak jó lesz. Hát, az autó tartalmaz némi extrát. Ez a hátsó ajtó nyithatóságában kiismerül, ami az ilyesfajta extrákat illeti. Van ott benne valami kocka. Amiről fogalmam sincs, hogy mi az. Lehet, hogy egy táska a csomagtérben. Ez a fehérben, erre nem is emlékszem. Hát a fehérben nincs, csak egy gátlapnak tűnő valami. Nem baj, és nem ez a téma. Szóval nyitlik csuklik, a hátsó ajtó ablaka ugyanolyan megoldású, mint a másikon. Festett, épp ezért, mint az előbb. Igen, itt a pöckök miatt. Mert pont az ablakba csapódnak be ezek a kis bigyók. Úgyhogy ez másképp nem is lehetett megoldás. De viszont teljesen jó a design, hogy sötétett a hátsó ablak, mert ugye az én eredeti járgányomon is ilyen volt körbe, az első kivételével, és szerintem teljesen jól néz ki. Hát az alja az műanyag, ami fel is tüntették, hogy vietnámi a kicsike, 1.64-es méretű, ami önmagában nem rossz, 1.64-es Suzuki, nem túl sok van a piacon, és az is javarészt a Tomicánál, bár nemrégiben lőttem egy Vitarát, egy Jatming Vitarát, hát majd legalábbis gondolom, hogy Jatming. Aztán így nagyjából ki is merül a Suzuki kínálata normális kisautó szinten. Tehát mondjuk ez csak szerintem nekünk, magyar gyűjtőknek fájó pont, mert azért akárhogy is nézzünk, elég sok rohangál állunk az utcán, és valószínű többen is vagyunk gyűjtők közül, akik szeretik az utcán megjelenő autók birtoklását ilyen kis méretben. És ha már a méretnél tartunk, ez nekem azért volt csalódás, hát csalódás, igen, de pozitív csalódás is volt, és negatív csalódás is. Hát ugye úgy volt leírva a dolog, ahol kiszúrtam magamnak, hogy 1.72-es. Ez már eleve izgalmas volt, mert ugye van haditechnikám 1.72-esbe, gondoltam, hogy hát akkor lesz mellé egy autó. De mire ideért megnőtt egy kicsit, és 1.64-es lett. Ez jó. Az viszont nem, hogy az előző Suzuki 1.60-as. De ez látható is, hogy így összeteszem, és Szóval, és önmagában az a borzasztó, hogy ez az autó eleve nagyobb, mármint az eredeti, mint ez, a fehér. És azért örültem volna, hogyha legalább egy méretben vannak, mert úgy terveztem, hogy de tök jó lesz, ez úgyis kint áll a polcon, a másik meg ott a dobozába. Hát, hogy akkor ezt is így szépen kiraknám így a polcra, teljesen jó lenne. Hát ez nem lesz teljesen jó, mert ez így kicsit vicces. Nem
mindegy. Nem, majd feldolgozom ezt a traumát. A kerekei ez a szokásos Tomica Regular széria kerekei, amit úgy nem igazán neveznék felninek. Inkább valami NDK-s dísztárcsára hasonlít, vagy még a cseh is szóba jöhet, mert ezzel a 5 lukkal a felnin, hát lemez felnin, kicsit skodás, de lehet akár ruszki, zsiguli, vagy Warburg keréknek is be lehet azonosítani. Hát ezt a japánok ezt előszeretettel használják, végül is ez egy jellegzetes ismertetőjele a cégnek, úgyhogy ezen nem nagyon rárugóznék. Lényegében ha már rugózunk, akkor rugózása jónak mondható, hogy körülbelül fele annyira rugózik, mint egy Majorette, egy régebbi Majorette. Bár most az ujjak is elég jól össze vannak dobva, némelyik, hogy ott sincs panasz. Hát gurulás tekintetében természetesen tökéletes, de hát ezt a párja is hozza ezt a dolgot. Úgyhogy itt megragadnám az alkalmat, hogy Seti barátom figyelmét felhívjam arra, hogy megérkezett a következő Hot Wheels alázó pályautóm, ami valószínű jól fog teljesíteni a szuper talicskás Hot Wheels pályádon, Setikém. Mert ha emlékeztek, mikor említettem ezt, hogy neki van egy ilyen pályája, és kipróbáltuk, ott ez az autó nálam volt, mint a tesztalany, és volt a második leggyorsabb az általam prezentált kocsik közül, ugye az első a Nissan Skyline, nem, a GTR, Nissan GTR, a Hot Wheels-től, és ez volt a második. De mivel ez kisebb, könnyebb, itt valószínű ez egálba lesz a Nissannál, úgyhogy ez sok jóval kecsegtet, de hát majd kiderül. Mert lehet, hogy azóta ő is már letesztelte az otthon megtalálható összes autóját, ami csak szóba jöhet, és lehet, hogy vannak olyan ászverdái, hogy besírok, mikor oda kerülünk, hogy versenyzünk. Hát persze erről majd beszámolok bővebben. Úgyhogy szóval ott a kerekeknél tartottam az előbb. Pont szélességre teljesen jól passzol az autóhoz. Nem úgy, mint a Matchbox Lincoln navigátorának, hogy fél méterre kilóg alóla, és ha elmi az úton a járdán elüti a gyalogost a kerék. Erről van szó. Szörnyű. Ez teljesen szörnyű. De az autó is maga, szóval ezt hagyjuk is. Csak azért lássátok, hogy mi a különbség. Hát igen. Összességében végül is teljesen jó ez a kis Suzuki. És örülök is neki nagyon. Csak azt sajnálom, hogy ugye a teljes palettát nem igazán prezentálja a Tomica. Gondolok itt SX4-esre, mert azt még abszolválnám, ha lenne. De hát Wagoner, ilyesmi, az is nyugodtan bejöhetne. Még ha nem is az lenne a neve, mert ugye van hasonló autójuk, de az náluk más néven fut. Úgyhogy hát egyszer csak lesz. Mit is mondhatnék még róla? Igazából az alján 2010-es dátum szerepel. De hát ezt nálunk 2011-ben mutatták be a hazai piacon. Mint facelift. Úgyhogy jó.
igazság szerint ehhez már annyira nem kötődök, mint ez a fehérhez, mert ugye ez volt az én típusom is, saját, az én típusom, a frászt, saját típusom, amit használtam, szerettem, meg minden. Hát ez még már csak jött, mint utód. De gondolom itt nem fog megállni a Swift fejlődése, és egyszer majd lesz belőle valami elektromos autó is biztos, de legalább egy hibrid. Hát kíváncsi leszek majd, mi lesz a folytatás. Gondolom egy 3 év múlva megtudjuk. Mindegy, nem vagyunk türelmetlenek. Azért inkább rakják össze jól, mint hogy elkapkodják. Na szóval, hát nagyjából ennyit tudok így elmondani róla. Meg még azt tenném hozzá, hogy végül is, aki szereti a Tomikát, annak azért ajánlom. Meg ha valaki a Suzukit is szereti, annak meg aztán pláne. De önmagában teljesen rendben van a jármű. Abszolút. És most ugye nem hoztam ide a sárgát, de mint utcai verziót, azzal is jó megjelenést kölcsönöz. Hát úgy, ennyi lenne az első videóposzt, bocsánat, hát haladunk a korral, videózunk, is megpróbálunk. Igen, itt mondjuk a képek tekintetében, vagy a képminőség tekintetében van még mit faragnom, de amíg nem lesz teljesen tökéletes a dolog, addig megtaláltok majd egy fotóalbumot a videó alatti linken, ahol a szokásos minőségben befotózom az autót. De azért előnye is van a dolognak, mármint a videózásnak. Nem kell annyit gépelni, vagy írni, igen. Kicsit ez még akadozik, ez még lámpalázamban, pedig nem is szereplek a videón, csak az autók szerepelnek, és a 2 kéz, itt vannak, a jobb és a bal, de néha 2 bal, de ez nem számít. Szóval remélem, hogy ezzel nem fogok elriasztani túl sok olvasót, ezzel a próbálkozásommal. Hát aztán meglátjuk, mi sül ki belőle. Még az is lehet, hogy jó lesz. Hopp. Hát, kedves szaktársak, akkor ennyi lett volna mára. Remélem tetszett. Remélem ezt majd kommentben a tudomásomra is hozzátok. És ha így van, akkor innentől kezdve videózunk. Lehet, hogy még a háttér módosul, ez most csak az aktuális fotóhátterembe gyorsan előszedtem és forgattam, mert ugye az 1 hetes kiesést most gyorsan pótolnom kell, vagy folytatnom kell, és nem akartam azzal vacakolni, hogy mindenféle új hátteret próbálgatok és ilyesmi, de majd annak is eljön az ideje. Most egyelőre ennyivel tudtam szolgálni. Köszi, hogy megnéztétek.